Kíváncsi leszek amúgy erre. Ebben ezeket 3 flashlight, egy toolbox, ezek vagy szét fognak szabózni, vagy konzisztens. Vagy konzisztensen ki leszek flashlight-olva. Lightbar nélkül. Gyengék használják. Na, let's go. Remekül kezdődik. Szarul megy bele. Nincsen double back. Nincsen double back. Nem kapott egyet! Bassza meg! Jó. Nincs egy resurgence valószínűleg. Jó hír. Sziasztok! Ja, Brigi. Szia, Brigi. Becsületlenjük megvan mondhatni. Jaj. Biztos? Nyírd ki őket. Appicsába. Jó. No ne. Nem baj. Egyforma az erejük. Nice. Kis DC-zett. Jól van, örülök. Minap ellenem volt egy nőrt, hát amit mondtál Ligma, hogy kell idodzsolni, meg minden. Hát engem kapott el legutoljára, többieket megöltje. Addig szivattam. Ezért elmondtam neked, hogy kell Nerza ellen játszani. Remélem azért segítségedre váltsz. Igen. Mert addig szivattam a legvégéig. Amúgy igen, Brigem, hogy vagy? Minden rendben van? Miért rakott át katonákat? Hát fáj a fejem, arra keltem. Én is ezen csodálkoztam. És így, hogy nekem migrénem van. Lehet, hogy védje őket, nem? Akkor én hányok is közben. Értelek. Most nem mentem dolgozni, felhívtam a munkahelyet, hogy mai napra szabadságot írjanak ki nekem. Mert egyébként még ott lennék, 10-kor jöttem volna el onnét. Migrénre azért szedsz valamit? Nem, mert nem tudtam megnézni, hogy biztosan, hogy migrénem van-e. Mert hogy meg van műtve a szívem, nem nézhetik meg olyan sugárzásban, mint ami átlag embernél szoktak. Aha, értelek.
most már csak egy dolgom van, ezt a pressure-t fenn kéne valahogy tartanom. Ja, ezért rakottad. Miket mi a fasz a bot jobb bajat, mint a Ja, szúrika? hogy oda tudjon menni. Meg Igen. tegnap játszottam Tonkával, most nem tudom melyik killer volt. Szó szerint 3 genit loop voltam. Mellettük terem az árkánykaton, és akkor helyet cserélnek. Ja, Jason volt. Jason ellen 3 genit loop voltam. Nem tudom, elkapni. Nice. Fuck yeah. Ügyes vagy, ügyes vagy. Utána egy újéknál loopoltam le egy Legion-t, nagyjából 5 genre. Egy Huntress 3 genre. Megint úgy megszivattad a Legion. Aha. Legion playerek szeretnek, tudod. Hello. Oké. Ja, hogy jobban vagyok itt Nightwolfie. Kicsit csillapodott már a fejfájás. Ennek azért felszörülni. Itt nálunk ilyen ritka élőlények vannak, úgy hívják, hogy szél. Hát, Itt nálunk nagyon meleg van. Hújjuk arra! Szólja! Küldöm! Nyitottam az ablakot, Állat. mondom, mi van? Fúj a szél, de jó! Nálunk meleg van, mennek megy a légkondi. Amikor elvileg már esőt mondtak, hát elesik. Nem Süt a nap. szürközék. Nálunk süt a nap. most bejön és bejön, és bejön, és bejön. Megérte? Idióta, Én tegnap kutya. van az a havas pálya, az a... Hormont? Van egy ilyen pince, ahol van egy láda, ilyen barlang, ilyen jéges barlang, vagy mi a fasz. Nem tudom, az Igen. melyik pálya. Ezt nem Ormondot Amikor mondom. bejött a kutyás csaj, annak a pályája szerintem. azt Én mondom. ott loopoltam a Onival egy 2,5-es genit, de utána kilépett. Úgyhogy nem dobtam el a palettát egész végig, csak sétáltam meg ilyen. Jól van az. Úristenem, nagyon csapkodja itt. Nem tudom, nálatok mekkora szél van amúgy, meg kicsit azért durva a helyzet. Nálunk nem fúj. Fújtam úgy nagyon. Tehát uff. Lehetne tornádolni, meg azt adni. Hát igazából kb. Minden adott ahhoz, hogy legyen. Szóval valakit amúgy nagyon gyorsan meg kéne ölnem. Search-en van. Mondjuk a botot azt így... A vihar meg felétek. Hallod? Testről megy a vihar felétek. Igen?
Igen. Merre megy a Pestről? Ö, Pestről? Hát itt nem is esik az eső, nincs is vihar, én Pesten lakok. Hajnalban. Hát itt nem is esik az eső, nincs is vihar, én Pesten lakok. Hajnalban. Nem mindenhol. Nem Fenn- mindenhol esik. Szerintem. Esett. 23. kert. Fenn volt. Ez mit képzelt magáról ez a Mikéla? Hoppá, van egy kicsit. Miről van szó? Miről van Nem, csak hajnalban vihar. Jó. Az érdekes, mert mikor kinéztem az ablakon, egy folteső víz, semmi nem volt a földön. Érdekes. Aj, fiam, neked is hányszor mondjam el, hogy nőrz ellen palettát nem dobunk? Hányszor? Hányszor? Ahogy nem, az összes palettát eldobálom. Az összeset, mindegy palettet Az dobtál összes nekem. mindent. Eldobom neked mindent, szóljon. Tehát tudod, az a baj egyeket, hogy ilyen... átblinkel rajta, tehát hogy hiába dobod el mondjuk a palettet, és megpróbálod palett playből kijátszani a Nursát, egyszerűen nagy eséllyel nem fogod tudni. Egyébként ennyit ér a Majdnem Flash olyan, mint Lance. a Huntressnél. Igen, Majdnem olyan, igen, mint a lényegében Huntressnél, hogy igen. eldobod. Lényegében igen. Jössz DDD-zni. Vagy most nem DDD-zel. Most nem vagyok benne a játékban. Ligmat nézem, hogy nőrszik. Akkor megyek egyedül. Flashlight Bully Squadot éppenséggel szétkapom. Csak azt kéne megtudni, hogy az ész vajon hol campelhet. Kellemetlenkedek egy sort, a peng minden. Azaz, a kis tunnel materiállal. Akkor Jaj. Jaj, életet hedonja. Juhuj. Juhuj, életet hedonja, te állat, te balfasz. Szerencsétlen. Kíváncsi leszek a buildjükre. Ennyit ér a Flashlight Bully Squad. 3 flashlight, 1 toolbox. Lightborn nélkül. Yeah. És kérlek, alásan, az igen. Death Heart, Finals, Resurgence, azt nem is éreztem, hogy lett volna. Adra, úristen. Na jó van. Gatyarotty.